fázisban voltunk, hogy hát szép ez az MVNO koncept, de hogy elméletileg majd a leendő partnercég az nem fog nekünk olyan árakat adni, amikor mi a holttérben nagy mennyiségben megveszünk például a percdiakat, a perceket, az SMS-eket, az adatcsomagokat, hogy esetleg mi úgymond konkurencia legyünk úgy, hogy tőle veszünk el klienseket. Tehát ezt gondoltuk, viszont arra jöttünk rá, miközben már tárgyaltunk, hogy tudunk olyan árakat és tudunk olyan csomagokat összerakni, ami tegyük félre most, hogy van egy érzelmi töltet ennek a projektnek, tudunk jó mobil szolgáltató lenni akkor is, hogyha valaki nem érzelmi síkon azonosul velünk, vagy nem úgymond a kétnyelvűségért, hanem csak egyszerűen azért, mert hogy szeretne egy nem tudom, 500 megabájttal több internetet, vagy jó percdiakat Magyarország felé, vagy a hálózaton belül. Tehát, hogy erre van keret, mert az MVNO és az MVNO koncept, amiben egyelőre mi gondolkodunk, az igazából arról szól, hogy rebranding. Mert hogy mi veszünk majd szépen a holtérben X mennyiségű adatot, percet, SMS-t, és azt mi úgy tudjuk majd eladni, hogy lehet, hogy még előnyösebb lesz az emberek számára, mint amit az eredeti szolgáltatótól kapott volna.